Hát mikor otthon összegyűlt a család és beszélgettek, és akkor általában, főleg az első időkben szóba került akár a nagyapa, mert ugyanabban a lakásban laktunk, ugyanabban a bútorok között, ahol ő élt. Néha előkerültek a történetek, hogy bezzeg, amikor még itt ültek együtt az egész család. Ha a neve felmerül a családunkban, akkor nem csak egy sportoló merül fel számunkra, hanem egy kiváló hazafi is. Nagyon sokat hallottam róla gyerekkoromban, főleg azután, miután elköltöztünk a Telepes utcai lakásunkból, és a mostani lakásunkhoz oda költözött a nagyapám is ugye egészségügyi állapota miatt. Rengeteget mesélt, gyerek voltam, úgyhogy nem sok mindent értettem meg belőle, de most már, hogy ugye a Ferencváros is ugye felkarolta, és hogy rengeteget írnak róla, kikerültek ugye az edzésnaplói is, így már egyre többször találkozom én is az ő történeteivel. Természetesen az ellenállás korszakát nehezebb ismerni, hiszen ezek titokban konspiratív körülmények között zajlottak ezek az akciók. Azonban ugye Tóth Potya raboskodott is mintegy 2 hónapig a börtönben, ott is előfordult, hogy beszélt cellatársának az ő tevékenységéről, és jó részt ezekből a visszaemlékezésekből göngyölíthető fel ennek a csoportnak a története, és hát természetesen utána nyomozati anyagok is keletkeztek, hiszen végül aztán kitüntetést is kapott, posztumusz kitüntetést kapott Tildy Zoltán köztársasági elnöktől 1946-ban. A magyar futball akkoriban Európában az egyik legjobb volt, ennek ellenére csak néhány klubnál dolgozott hivatásos képzett edző. Úgy értek el egyébként kiváló eredményeket ezek a magyar csapatok, köztük a Ferencváros is, hogy nem képezték a játékosokat úgy tervszerűen, ahogy azt manapság ismerjük. Ebben hozott rendkívül jelentős változást Tóth Potyának a megjelenése. 1925-ben szerződtette a Ferencváros őt hivatásos edzőnek, és mintegy 5 éven keresztül dirigálta a zöld-fehéreket. A csapattal többek között 3 bajnoki címet és egy közép-európai kupát is nyert. Ugye több nyelven beszélt, és rendszeresen olvasta a kor újságjait és levelezéseket folytatott más edzőkkel. Nagyon az ismeretanyag bővítésére fektette a súlyt, amellett elvégezte a műszaki egyetemet is, mert nem volt benne biztos, hogy milyen karrierje lesz a labdarúgás terén, az edzőségben. A családban amellett, hogy ő megfelelő anyagi körülményeket tudott teremteni, mindig igyekezett kiegészíteni, hogy a többieknek is legyen egy megbízható háttere. Apukámat is például nem engedte, hogy közvetlenül labdarúgó legyen, hanem hogy először el kell végezni egy komolyabb iskolát. A tervszerűség, azt hiszem, hogy ez az egyik legfontosabb fogalom. Tehát edzésnaplót vezetett például, játékosoknak egyéni edzéstervet írt elő, és hát minden mérkőzésre külön felkészítette a csapatát. Ennek köszönhető gyakorlatilag, hogy a Ferencváros visszaszerezte az MTK-tól azt a vezető szerepet, amit korábban egy bő évtizedig a kék-fehérek töltöttek be a magyar labdarúgásban. Kiment Olaszországba is, abban az időben elég sok magyar edző dolgozott ott. Először kis csapatokkal kezdett, és akkor utána váltott, hogy meghívták az Interhez. A 30-as évek közepétől Magyarországon tevékenykedett, nyilván nagyon sok ismerőse volt a magyar futballban és a művészeti körökben is akár. Hát majdnem úgy mondhatnám, mint most egy celeb. Éppen egyszer néztem az archívumban, hogy megnézek, hogy milyen cikkek jelentek meg róla, és akkor hirtelen azt láttam, hogy tele van minden, mert még az is benne volt, hogyha elment valahova kávézni, kivel beszélgetett. Háborús fél volt Magyarország, amikor bekapcsolódott mondjuk így az ellenállási mozgalomba. Több egykori játékos társával, edzőtársával
szerveztek egy csoportot, ebben a csoportban a Schlosser Imre is szerepet vállalt, Sós Károlyt tudom megemlíteni, Jánosi Bélát említeném még, akik a különböző bajba jutott embereknek, elsősorban zsidóknak, másoknak is segítettek, hamis papírokkal például, rejtegették őket, többek között a Tóth Potya Telepes utcai házában megfordult például Gobbi Hilda, a Latabár fivérek is itt bujkáltak egy időben. Mindenkire tekintettel volt. Amikor eljött a háború, és olyan helyen dolgozott ő a hadügyminisztériumban, akkor összefogtak a sporttársak, és igyekeztek az embereken segíteni, akik a környezetükben elérhető volt. Nem ő egyedül, hanem többen abban az időben, és amit tudtak, hogy papírokat szereztek, kapcsolataik voltak, hogy vidékre el tudtak menni emberek úgy, hogy ahol kevésbé voltak kitéve a kor által létrehozott kényes helyzetnek. Talán ilyen 18-20 éves koromban kezdett el úgy igazán érdekelni, hogy ki is volt az én dédnagyapám, és nagyon örültem neki, hogy egy ilyen ember élt a mi családunkban, aki bőrszíntől, faji megkülönböztetéstől függetlenül segített embereknek, csak emberségből, csak azért, hogy ennek a végtelen pusztításnak, amit akkor csináltak, gátat szabjon. A háború idején, mint főhadnagy, a Honvédelmi Minisztérium légvédelmi hivatalában dolgozott, ahol gyakorlatilag szabadon hozzáfért különböző üres blankettákhoz, pecsétekhez, hivatalos iratokhoz. Valószínűsíthető egyébként, hogy itt akkor nem csak a polgári ellenállással került kapcsolatba, hanem a katonai ellenállással is a Honvédelmi Minisztériumon keresztül. 1944. októberében, a nyilas hatalomátvétel után egy új fordulatot vett az ellenállásnak a szerepe, hiszen Magyarországra érkezett Kovács Pál, aki az 1910-es évek végén a háború után hagyta el Magyarországot, Rómában élt nagyon sokáig, itt ismerte meg Kertész Gézát, a híres edzőt, aki többek között a Lációnak az edzője volt, és ő is tagja volt ennek a bizonyos dallamcsoportnak, aminek Tóth Potya is tagja volt. Apám is Olaszországban élt, és a Kertész család is. Amikor 1943-ban megszakad az olasz bajnokság, akkor, de már a vége előtt is Kertész Géza nagyon sokat beszélt arról, hogy haza kell mennie. Ezt senki nem értette, hogy miért, legkevésbé apám, akinek kitűnő üvegtechnikai pályafutás előtt volt, vagy már benne is volt Olaszországban. A Kertész családnak az egzisztenciális helyzete sem indokolta ezt 1943-ban, pláne egybevetve az olaszországi állapotokat és a magyarországi állapotokat pedig végképpen nem lehetett érteni, hogy miért kellett hazajönni. És akkor hazajön mindenki. Hazajött apám is, és hazajön az egész Kertész család. Kertész Géza a Kovács Pált Olaszországból ismerte, sőt, apám is nagyon jól ismerte. A Kovács Pálnak a családját is rendszeresen összejártak. És apám, mikor soha nem értette ezt a gyors hazajövetelt, akkor egy idő után azt mondta, hogy lehet, hogy itt arról van szó, hogy a Géza feladatot kapott. Röplapokat is terjesztettek például, az egyik fő céljuk a budapesti hidak megmentése volt. Sajnos azonban erre már nem kerülhetett sor. Ugye azt tudod, hogy Kovács Pál elköveti azt a hibát, hogy egy alkalmi nőismerősre tesz szert, akinek eldicsekszik, hogy ő kicsoda, a nő meg eldicsekedett a másik kuncsaftjának, aki meg elment a rendőrségre, és itt elkezdődött a lebukási sorozat. A csoportot felfedezték, 1944. december 5-én először Kovács Pált tartóztatták le, aztán másnap Tóth Potyát és több társát, több edzőtársát is a család gyakorlatilag innentől kezdve nem látta.
Hetekig vallatták a nyilasok, majd átadták a gestapónak, ott akkor a gestapo a hadiklaktanyából a gestapo főutcai épületébe került, majd átvitték a Budára a belügyminisztériumba. És volt egy olyan szakasz, amikor őt elengedték volna, mert akik börtönőrök voltak és kísérgették a városon keresztül a foglyokat, azok felajánlották, hogy egyik saroktán lépjen le. De a barátja volt a Kertész Géza, és mondta, hogy annélkül nem, és azok meg mondták, hogy többet nem tudnak, mert akkor ők is olyan helyzetbe kerülnek, hogy lehet, hogy a csoport tagjai lesznek. Vállalta a barátságot, vállalta azt, hogy ő ember volt, és tekintet nélkül arra, hogy milyen szoros kapcsolat volt valakivel, attól függetlenül, akin tudott, segített abban az időben. Ideológiája, nevezhetjük így, ez átjárja a családunkat. A nagyapám is egy nagyon nagy lelkű ember volt, és az édesapámat is annak tartom, rengeteget tanultam tőlük. Ha módonban áll valakinek segíteni, akkor mindenképpen meg kell tennem, még akkor is, hogyha az én önös érdekeim háttérbe szorulnak. Mindig segíteni kell azoknak, akik valamilyen szinten rászorulnak, és nem feltétlenül várunk el érte hálát. Egész családunkat, tehát az anyai családot is, és az apai családot is bevitték akkor, míg ezt a apai nagymamám mesélte, a hadik laktanyába. Nem bántották őket, de mindenkit beszámoltattak, mit tud, mit nem tud. A nagyanyám elmesélte, hogy a Kovács Pált látta a folyosón, félholtra verve, szörnyű állapotba, akkor vitték a folyosón a Kovács Pált, miután ő is ismerte, tehát még föl is tudta ismerni. De miután ők abszolút nem tudtak semmit, így a családnak a többi tagját, mert tényleg nem tudott senki semmit, végül is elengedték. Február 6-án végül is kivégezték több társával együtt. Több tucatnyi ellenállót végeztek ki ezekben a napokban a belügyminisztériumban, köztük tehát Tóth Potya Istvánt és Kertész Gézát is. Néhány embert sikerült azonosítani különböző tárgyaik alapján, így a Tóth Potyát is, a Kertész Gézát is, én megmondom őszintén, másról nem tudok. Hosszú-hosszú évtizedek hallgatása után, amikor gyakorlatilag szinte megfeledkeztek róla, illetve szinte büntetésbe volt, mert neki járt volna nyugdíj, azt elvették a nagymamámtól, leállamosították a házat, elvették az autót, ami megmaradt a garázsba, sőt, még a telefont is elvették a nagymamámtól. A háború után egy kicsit elismerték, minden elismerést megkaptak ennek a tagjai is, de kevesebbet foglalkoztak velük, mint a szovjet orientációjú tagokkal. És ebben csak változás talán akkor következett be, amikor volt a rendszerváltás, akkor helyezték el a belügyminisztérium falán azt a bizonyos ma is ott lévő táblát, ami felsorolja az ismert neveket, közte a Tóth Potyát, Kertész Gézát és a Kovács Pált is. Hogy a Ferencvárosban volt ez a változás, ezek után örömmel vették a nagyapának a hagyatékát, a dokumentációkat, játékosoknak a edzésnaplói előkerültek, hogy milyen áttekintő volt, hogy szinte abban az időben egyedülálló volt, hogy milyen szempontok alapján figyelte az embereket. Hát mindenféleképpen példaértékűnek tartom azt a hazafiságát, meg életét, amit ugye ő csinált, azt a precizitást, ahogyan hozzáállt a futballhoz, ahogy edzőként tevékenykedett. Ez az örökség, ez úgy érzem, hogy nem csak a névvel, hanem a személyiség. Tehát nem csak a név, hanem a személyiség is így igyekszik családról családra szárni.